Az iskolánk 1929 óta áll a mezőgazdasági szakoktatás szolgálatában. Az akkori Földművelésügyi Minisztérium rendelete alapján hozták létre Tolna megyében elsőként a mezőgazdasági szakképzést és a szakképző intézményt. Azóta folyamatosan mezőgazdasági, illetve élelmiszeripari oktatással foglalkozunk. Az elmúlt években bővültünk egy kicsit, és belépett a közbiztonsági gimnáziumi osztályunk is a képzések sorába. Következő év októberében ünnepeljük fennállásunk 75. évfordulóját. Képzéseink sokrétűek, két fő szakirányunk van, a mezőgazdasági és az élelmiszeripari képzés. Mindkét területen szakiskolai és szakközépiskolai osztályokban iskolázunk be gyerekeket. Szakiskolai osztályainkban pályorientációs képzéssel foglalkozunk 9-10. Évfolyamon. Ezen két évfolyamon a gyerekek megismerkedhetnek az élelmiszeriparral, a mezőgazdasággal. Részben itt teljesítenek laborgyakorlatokat, tanüzemi gyakorlatokon vehetnek részt, illetve mezőgazdasági és élelmiszeripari üzemeket látogatnak meg. A 9-10. Osztály elvégzése után a lehetőségek tovább bővülnek, a szakképzésbe kapcsolódhatnak be az itt végzett diákok, illetve nem csak a nálunk végzett diákok. Élelmiszeripari területen ebben a pillanatban húsfeldolgozó szakmunkásokat, tejtermékgyártókat képezünk, illetve pékeket képezünk. Tervünk az, hogy a következő tanévben elindítjuk a borász szakmunkás képzést, amelyet úgy érezzük, hogy hiánypótlásként tudunk biztosítani a borvidéken. Ehhez a tárgyi feltételeket most teremtjük meg, illetve a szekszárdi borászokkal, borászati cégekkel kötünk egy megállapodást, ahol a gyakorlati képzést tudják ezek a gyerekek végezni. Szakközépiskolai osztályunkban élelmiszeripari és mezőgazdasági orientációt tanulnak a diákok. Ezen két orientáció gyakorlatilag meghatározza a képzésüket. A képzésükben az orientáció egy 40%-os arányt jelent. Ez annyit tesz ebben a pillanatban, hogy 9-10. Évfolyamon laboratóriumi gyakorlatokon vesznek részt, üzemlátogatásokat végeznek, 11-12. Évfolyamon pedig elkezdenek konkrétabban ismerkedni a szakmával. A mezőgazdasági osztályunkban egy picit állattenyésztéssel, növénytermesztéssel, kertészettel, erdészettel is foglalkoznak már. Élelmiszeripari osztályainkban ugyanez megjelenik, természetes módon a 11-12. Évfolyamon a laboratóriumi gyakorlatok mellett az élelmiszeripari alapismeretekkel ismerkednek diákjaink. Érettségi vizsgát tesznek, majd az érettségi vizsga befejeztével lehetőségük nyílik továbbtanulásra, illetve arra is lehetőségük nyílik, hogy itt az iskolán belül a szakképzésbe lépjenek át, elsősorban a mezőgazdasági területen. A mezőgazdasági területen az érettségit követő szakképzésben mezőgazdasági technikusokat képezünk, a gyakorlatukat teljes egészében az iskola tanüzemében tudják tölteni. A tanüzemünkben az állattenyésztéssel, az állattartó telepen foglalkoznak. Itt megismerkednek az állatok takarmányozásával, gondozásával és minden olyan tevékenységgel, ami ezzel együtt jár. A kertészeti részlegünkben a kertészeti ismereteket tudják elsajátítani elméletben és gyakorlatban. Egyaránt, illetve szántóföldi növénytermesztést is végzünk, ahol a diákjaink szintén aktívan részt vesznek a munkálatokban. A harmadik képzési formánk a közbiztonsági gimnázium. A közbiztonsági gimnáziumi osztályunk egy gimnáziumi alapképzést jelent igazándiból. A fakultáció az a rendvédelem, illetve pontos nevén rendészeti belügyi ismeretek, amelyeket 11-12. Évfolyamon tanulnak ezek a gyerekek. Emellett önvédelemmel foglalkoznak, és emelt óraszámban tanulnak idegen nyelvet, valamint testnevelést. A diákok a rendőri pályán, illetve a belügyi pályán tudnak a későbbiekben tovább tanulni, de ez nem jelenti azt, hogy csak is ezen a pályán mehetnek tovább, természetesen bármelyik más felsőoktatási intézménybe is jelentkezhetnek. Azért emeltem ki külön a belügyi pályát, illetve a belügyi továbbtanulás lehetőségét, hiszen azok a diákok, akik itt a belügyi rendészeti ismeretek tantárgyból érettségi vizsgát tesznek, előnyben részesülnek a rendészeti pályára történő jelentkezéskor. A
Ha jól tudom, akkor te nem véletlenül választottad ezt az intézményt. Hát igen, mert én végül is otthon is gazdálkodnak a szüleim, és én ebbe élek, és hát azért választottam ezt az intézményt. Szeretsz ide járni? Igen, bejön a suli. Mi az, amit kiemelnél, amiben nagyon jó a csapó? Amiben nagyon jó? Hát nekem igazán a szakmai része tetszik a legjobban, mert a gépek, meg hát a többi. Állatok nem annyira, de inkább a gépek. Úgy érzed, hogy megkapsz minden felkészültséget ahhoz, hogy amire tulajdonképpen már a családod feltette az életét, tovább folytasd? Igen, az alapokat mindenképpen itt meg lehet szerezni, de hát hogyha esetleg tovább szeretne tanulni az ember, akkor az is, arra is van igény. Akkor ezek szerint te elindultál egy úton, és ehhez tökéletes partnerrel eltél. Igen, igen, hát végülis így is mondhatjuk, igen. Mindig ezzel szeretnél majd foglalkozni? Igen, jelenben ültem föl, és hát ezzel szeretnék foglalkozni, meg ebből élni. Te mit tanulsz ebben az iskolában? Élelmiszeripari szakközép osztályba járok, és most hetesi gyakorlaton vagyok, és ahol a tej tisztaságát, sűrűségét, zsírtartalmát és savtartalmát nézzük. Szeretném külön kiemelni, hogy minden hozzánk érkező diáknak, aki igényli kollégiumi elhelyezést, tudunk biztosítani. A kollégiumunkban 3, illetve 4 ágyas szobákban vannak elhelyezve a gyerekek. Próbáljuk a családot pótolni a kollégiumon, bár igazán ezt nem minden esetben tudjuk megtenni, hiszen a szülőket pótolni rendkívül nehéz, ezt mindannyian tudjuk. A diákjaink, akik a kollégiumban vannak, nagyon sok szabadidővel bírnak, emellett nagyon sokat kell nekik tanulni, és ezt azért hozzá kell tenni. A szabadidőt hasznosan tudják eltölteni, szervezett programokon vesznek részt, sportcsarnokunkban, a délutáni és az esti órákban is sportolhatnak. A parkunk szinte egyedülálló, a parkban szintén nagyon sok programot tudunk és szervezni a diákok számára, és ezt természetesen szervezzük is folyamatosan. A parkunkat azért is emelem ki, mert a parkunk erdei iskola színhelye és színtere. A következő tavasztól várjuk az általános iskolásokat az erdei iskolánkba is, ahol egy egész egyhetes programmal tudunk rendelkezésre állni, nem csak a városi iskoláknak, hanem a megyében, illetve hát országos szinten is várjuk a jelentkezőket. Te mióta jársz a csapóba, és talán kérdezhetném úgy is, hogy mióta vagy kollégista? 3 éve vagyok itt már kollégista, és szerintem nagyon előnyös ez a kollégium élet, és hogy ilyen közel van a kollégium az iskolához. Hát szinte mondhatni, hogy néhány percnyire. Sok szülő, és talán sok diák is fél egy kicsit a kollégiumtól. Nekik mit mondanál? Szerintem nem kell félni, mert ebbe csak jó dolgok vannak. Ismerősök, barátok, osztálytársak egy szobában lehetnek, és a tanulás is sokkal könnyebb. Kollégiumi nevelőtanárok segítenek valamiben, hogyha gond van, és sokkal nyugodtabban is szerintem lehet tanulni. Délután nem kell a buszozással foglalkozni, nem fáradunk el annyira, és a délutáni elfoglaltságokat is sokkal jobban meg lehet választani. Elégedett vagy az itteni élettel, az iskolával? Mi az, amit esetleg kiemelnél, ami igazán tetszik, ami igazán jó? Igen, elégedett vagyok vele. Én most már egyre jobban érzem itt magam. A legjobb barátnőmmel vagyunk egy szobában, osztálytársam, pattársam, és tényleg mint egy nagy család itt ebbe a kollégiumban úgy élünk. Hogyan kell elképzelni a kollégiumi életet? Mit szoktatok itt csinálni? Hát akkor lesz az olyan, mint egy nagy család. Összetartunk, hát délutánonként szabadidős programok vannak, lehet sportolni, könyvtárba menni, be lehet menni a városba, szilókon segítenek a nevelők. Nagyon jó. Mi az, ami szerinted igazán jó itt, ami téged megfogott, amitől jól érzed magad? Hogy itt összetartunk mindannyian, szóval tényleg mint egy nagy család, és
mindenki segít mindenkinek. Milyen eszközök állnak a rendelkezésre? Mi az, amit használni tudtok, ami segíti, könnyebbé teszi a mindennapokat? Hát, könyvtár, ott van, az, használni tudjuk. Át tudunk menni a sportcsarnokba, sportolni tudunk, akármi. Szeretsz a csapóba járni? Igen, nagyon jó. Nagyon jó, főleg, hogy ilyen közel van a koleszhoz. Nagyon jó. Miért ajánlanád mondjuk a mostani pályaválasztóknak ezt az iskolát? Hú, hát mondjuk én köbis vagyok, de nagyon jó. Szóval, aki rendőr szeretne lenni, annak nagyon jó. A mezőgazdasági szakközépiskolai diákjainknak lehetősége nyílik arra minden év őszén, hogy németországi gyakorlaton vegyenek részt. A szászországi Plauen városának mezőgazdasági hivatalával van egy együttműködési megállapodásunk, amelynek keretében minden év szeptemberében, illetve októberében 8 gyerek tud németországi gyakorlaton részt venni. A diákok farmokon végeznek gyakorlati munkát 10 napos időtartamban. Igazándiból nagyon komoly előnyre tesznek szert, hiszen egy egészen más rendszerben dolgoznak, nyelvet tanulnak, szakmai ismereteik jelentősen tudnak bővülni, és ami nem elhanyagolható, ennek a költségét teljes egészében az intézmény, illetve a németországi partner állja. Napjainkban a nemzetközi kapcsolatok jelentőségét nem kell hangsúlyozni, a csapóban erre is van lehetőség, ti is jártatok többen külföldön, hol pontosan és mi volt ennek az útnak a lényege? Hát a mi csoportunk Plauenbe járt, ez a Falklandhoz tartozik, Németországba kint. Hát a célja ennek az utazásnak egy kinti gyakorlat, tehát a kinti gazdaságoknak a bővebb ismerkedés, tehát hogy megismerkedjünk a gazdaságokkal kint, hogy ott mi folyik kint a gazdaságokban, meg itt Magyarországon, tehát következtetést vonni a két ország között. Még egy dolgot szeretnék kiemelni. Azt a lehetőséget, amivel egy mezőgazdasági iskola bír csak. Miért mondom ezt, hogy csak egy mezőgazdasági iskola bír ilyen lehetőséggel, vagy miről is van most itt szó? A hozzánk érkező diákok olyan képzésben részesülnek, amelyel egyaránt képesek lesznek arra, hogy egy kis üzemben is megállják a helyüket, önállóan gazdálkodjanak, családi gazdálkodókká váljanak, de arra is képesek lesznek, hogy egy nagyobb üzemben egy-egy részterületet irányítsanak. Miért pont a mezőgazdaságot emelem ki? Az Európai Uniós csatlakozásunkkal a mezőgazdaságunk nagyon fontos szerepet fog játszani, és még egy dolgot nem szabad elfelejteni, hogy egy olyan vidéken élünk és lakunk, ami alapvetően mezőgazdasági termeléssel foglalkozik. Tehát ezért értem én azt, hogy az ide érkező diákok nagyon nagy lehetőségek előtt állnak, és minden erőnkkel azon vagyunk, hogy a tudásukat, képességeiket ki is tudják bontakoztatni teljes egészében. Ezért dolgozunk, ezért vagyunk, ezért fejlesztünk, és próbálunk nem csak a diákok, hanem a város és a megye hasznára is válni. Te ide jártál iskolában, és most itt dolgozol. Ennyire rabul ejtett a csapó? Igen, elég jó helynek tartom, és így a lovak terén is elég jól akarnak fejleszteni és fejlődni, és engem kértek meg rá, hogy itt a lovakot ápoljam és ellássam, és lovagoljak, kocsizzak. Milyen szinten foglalkozol a lovakkal? Én előtte Kaposvárról jártam a Pannon Lovas Akadémiába, és versenyszerűen lovagoltam. 4 évig jártam oda, ott versenyeztem is, és csikókat alapfokra vetom készen a nyereg alá, teljesen nyers csikókat. Szerinted mit adhat ez az iskola olyan típusú fiúknak, esetleg lányoknak, amilyen te vagy, akik ilyen szinten elkötelezettjei az állatoknak? Ez még csak most van kialakulóban, ez az egész rendszer. Hát, aki szeret és kitartóan csinálja, amit
szeret, akkor az sikerekben gazdag életet várhat. Az iskolánkban felvételi eljárásban a közbiztonsági gimnázium osztályba jelentkezőknek kell részt venni. Ők fizikális felmérésen vesznek részt. A fizikális felmérést mintegy 30%-ban számítjuk be a felvételi eljárásba, 70%-ban számít a tanulmányi eredmény, 30%-ban pedig a fizikális felmérésen nyújtott teljesítmény. A fizikális felmérést még egy szóbeli elbeszélgetés követi, amelynek eredményét szintén számítjuk a felvétel során. A többi osztályunkban külön felvételi eljárást nem folytatunk, várjuk a jelentkezőket.